I'll park there anyway. I went walk to the diner, get a feel for the town. Ó, és most itt is irányítjuk? Kik azok a szerencsétlenek? Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. I smell coffee. Na, megyünk mandulateljes kávét inni, figyeld. Ó, oh dear. Don't know, don't care. How much have you had? Not enough. Come get percolated coffee word. Jó, oké. Valahova mennünk kell. Elnézést, nem akartam megsérteni semmit. Felőlem azt esztek, isztok, vagy azt nem isztok, nem esztek, amit akartok. Ott a kávé. Na. Adjál kávét. Kösz! Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. Ennyi. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. Most ki fogjuk kérdezni, akkor gondolom a tanúkat. Mulligan and Thornton are still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. Napi 3 liter tej fogy el, heti 2 kartont veszek. Mi a fasz? Mi abba fürdesz? Vagy mit csinálsz te napi 3 liter tejjel? Bolond vagy? Te komolyan vetted a régi Nesquik reklámot, hogy fogyasszál sok tejet a kálcium miatt. Mi? Azt kakaózás megy ott. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. Na, finom az a tej, ugye? You can go ahead, Anderson. Na, go ahead, Anderson. Hát én beszélgetek velük. Hát nézzük, kivel lehet beszélgetni. Telefonozóssal, nem? Mekkora az a pite? Na jó, most egyébként kicsit éhes lettem. Az a baj, hogy nem kicsit. Az a szarvas, az már nem eszik semmit. Bazdmeg, itt a muffin is akkora, mint a fejem. Excuse me. De nézd már, mekkora az a pite! Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath. Egy jó, ilyen hatalmas, finom almáspitét karamellöntettel most úgy ennék. Nothing to stress about, okay? Stream után felveszel, Avid? Mármint hova? Menjünk el valami pitét enni? What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. Én benne vagyok. De 10-kor már alszol, bazdmeg. A famous novelist Alan Wake went missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. Tejet akar veled itatni. Találsz nekem egy helyet, ahol este lehet jó karamellás almás pitét enni, megyek. És viszlek. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake. Kijött a pucérpacák. He was acting crazy, shouting weird shit at us. És kiabált rájuk. Akkor ők voltak azok, akiket láttunk. Oké? Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. És ők tényleg látták egyébként az elkövetőket is a maszkban. Like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Honnan lehet rendelni most jó almáspitét?
Janinál nézhetetlen YouTube-on a játék. Marad a VOD inkább. Miért, Pixel? Na ez most érdekel. Mi a bajod vele? Zsaninak leadom a kérést 10-re, kész. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree." Iszonyat szar a bitrate YouTube-on. Szerintem YouTube-on Jani 24 000-es bitrate-tel tolja. Én 8000-rel tolom itt. Terrifying. That's all. Ő 2K-ba streameli szerintem 24K-s bitrate-tel. Igen, tehát látták, hogy halálra késelik a fickót, azt eljöttek pitézni. Nem, mert nem bírja a gépe, ahogy látom, és levette 1080p-re. Tehát akkor csak Full HD-ban tolja. De Full HD-ban, jó mondjuk a YouTube-on azt hiszem a Full HD-t is itt, mint 12K-s bitrate-tel kell tolni, vagy valami ilyesmi. Mert emlékszem, hogy amikor én a YouTube-on 8000-es bitrate-tel toltam egy streamet, akkor kurva szar volt a kép. Na jó van, szóval ők így eljöttek pitézni, miután láttak kibelezni valakit. Hát ott majd akkor a VOD-ot érdemes megnézni, mert az biztos, hogy nagyon, nagyon jó minőségbe veszik föl. Lehet zenét kérni. A VOD az úgyis 4K-s lesz. The Junker box is out of order. Akkor nem zenézünk. Employees only, de hát FBI ügynökként csak be kéne engedniük oda, nem? Na jó, és akkor most megyek ki. Tehát beszéltem azzal a 2 emberrel. Be kell menni a Mind Place-be. És hogyha jól látom, akkor profilozni fogunk. Most kaptunk plusz infót az emberekről. Azt mondja, The Bookers. Milyen komolyan néz ki ez az összemosott kép. Azt mondja, The Cult of the Tree. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Megnézzük a kézírást is, visszamegyünk The persze. bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Mhm. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. They were telling the truth. Oké. Ott van, ott van! Ott van, az nagyon jó. Equip. Azonnal ráncsd elő a fegyvert. Nem lehetne behúzni arra a pontra? Várjál, hogy lehetne? Jobb klik, bal klik. Quick slot. 1. Nem engedi elővenni a fegyvert itt. Jó, nézzük akkor a zenegépet. Azt mondjátok, hogy ott volt valami kézírás. De nem lehet rányomni, csak zoomolni lehet. Azt mondja, hogy the poor old thing can only take so much of the same song being played over and over and over and over and over. Jaj. Nem ide akartam belépni. Jó, most ezt itt megnéztük, ez oké. Okay. De mással is kell beszélnem? Interview the witness at the dinner. Mi? Hey, how are you doing? Nem ő vele. Nem ő vele. I think So you found found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Nem engedi, hogy előven. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Aha, találtak valamit, amit nem akart átadni. Told you not to keep that thing, Timmy.
Ó, a kis lopós. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Rózi itt van. Oh God. Saga Anderson. As I live. És is ismer minket? Hát a pitét én nagyon szívesen mondom, most nagyon ennék egy ilyen almás pitét karamellával. Nem rendel nekem valaki? How are you? I'm sorry. Who are you? Ki ő? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. Oda van írva a You möllére. know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? Kipróbálnál el ilyen Amcsi Dinert? She drowned. Your daughter. Hoppá. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV. No ne! No. You're mistaking me for someone else. Ó, igazatok volt, hogy nem stimmel valami a csajjal. Tehát, hogy a csajnak volt egy lánya, aki elméletileg megfulladt? Ezt most jól értettem? Meghalt a gyermeke, és nem emlékszik. A csaj pedig roppant tapintatos módon reagálta le ezt a szitut. Viszont kaptam most valamit. Manuscript pages, what? Jó, itt nincs semmi. A boardra cases. Aha. Oh. Point of interest. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message? Hoppá! Várjál, új dolgok kerülnek föl itt a falra. Doesn't look right. Mi van ott? Cauldron Area. Oh. The note inside says, we are in this together, hero. Igen, és akkor van egy Cauldron Lake Murder, mondjuk ezt a falat így folyamatosan cserélgetjük, ez így vicces. Jó, és ez nem killer, murder method, victim, vagy bárjál, de ezt lehet a killerhez húzni, mert ahhoz adtak infót. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Igen, és akkor a Cult of the Tree, az pedig a background cases. I need to know more about the Cult of the Tree. Ez amúgy if I'm going to kemény. shut them down. Baszd meg, folyamatosan papírozok, azt figyeld. Tehát, azt mondja, what kind of cult, az mehet szerintem ide. Cult of psychology. Who's involved? Cult goal. Hát szerintem ezt ide húzigálom. Meg ezt is. Nem, az már a kult szimbol. Fú, amúgy ez a rész, ez tetszik, bár hamar össze fogunk itt kavarodni szerintem. Go to the sheriff station. All set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The Cult of the Tree. Cult of the Tree. Oké, így hívják őket. Have you heard of this Cult of the Tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. Aha, tehát egy urbán legendát hallottak, hogyha ott vagy ott vagy az erdőben, akkor el fog kapni a szekta. Morning, Ted. Az fura, hogy fölismert minket az a csaj, és még mondott is rólunk infókat, amiket mi meg nem ismertünk el. Tehát valami diffi van egyébként a csajunkkal is. Gondolom majd kiderül. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Ha, most pont erről beszél. Weirdest thing possible. But it's best not to take it personally.
Oké, itt mit látunk a mapból? Ó, az még undiscovered. Pedig itt járunk. Szia, riporter. Ott a map. Azzal most unlockoljuk ezt. Oké, tehát most megvan már akkor a Bright Sheriff Station. Aha. És itt is rohang. Mondjuk itt vagyok most jobb oldalt fönt. Azt még pont látjátok. Jó, így jó lassan indul be a játék. Azt most már értem, hogy mire mondta Krappa is, hogy baromi lassú volt. Mert hogy itt azért fel kell térképezni mindent egyenlőre. Jó, ide jövünk? Agent. Én tartom a briefet? Nem tudom, de a széket el tudom vinni. Igen. Na, mit kér tőlem? Go to the morgue examination room. Oké. Hoppá. Diklopo. Azt viszem is. Az, hogyha jól láttam, ráadásul ammó volt. Televízió. Szia, Hasi. Help. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh, wow. Ezt jól láttam. Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, young. Azaz, Oscar díjat neki. Have recently become fenced off by the government. And that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow. You think of everything. And we'll take you anywhere. Hiking through the scenic Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Azt mondja, oh dear thermos. Mi a szősz? Ezt örülök, hogy végignézhettük. 9%-os discount jár, hogyha... Le kell mennünk, és most fogjuk megvizsgálni a hullát. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. 10-nél elgondolkodnál, hogy hívod őket, de 9% az... Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. Ha, ez nem nyílik ezzel a kulccsal. Hopp! Ott az ammó. Hallod, és itt is fog kelleni inventory upgrade, meg minden. Avid shopban lehet-e kapni termoszt? Nem! De amúgy akarnátok, hogy legyen avidos termosz? Amúgy szerintem simán meg lehet velük beszélni, hogy legyen avidos termosz. Az szép nyitás volt, babám. És ezt ki is tudod venni? Aha, valamit kivettem. Hát nyilván ne az én arcom legyen rajta, mert az sok ember nem venné meg. De mondjuk a, mit tudom én, avidos felirat, vagy a logó. Mondjuk avidos terméket se sűrűn vesztek, úgyhogy igazából igaza van a sekónak. Minek is van a shop? Okay. Let's take a look at outpatient. Na,
Oké, tehát nézzük akkor meg, mert most ugye azt mondtuk, hogy valami van a möllébe. A pecsét azt nem tudtátok volna letakarni, de most komolyan itt turkálok egy 13 milliméteres pénisz mellett. Oké, védekezett. Azt látjuk. Abból innátok a rizstejet. Oké, a fejsérülés. Aha, halála után volt a vízbe. És valamit ráírtak a szívére. Na ne bassz föl. Na nézzük, mi van a mellébe. Caseboard. Vettem sapkát, ha lenne termosz, vennék azt is. Komolyan? Gondolkodjunk azon, hogy termosz? Van itt egy tévé. Mi a csöcs? Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. It only had a tour guide also. Jó, ezt nem akarom újra megnézni, ez elég volt egyszer is. Na, tehát cases. Azt mondja, Murder at the Lakes. Igen. Time to see what Nightingale's body can tell us. Na nézzük, hogy mit mesél nekünk a test. Azt mondja, anything to learn from the body. Na nézzük, először is valami volt a mellébe. Cause of death? Hát, az elég egyértelmű. Oké, a szíve. Mi? Ritual writing. Tehát van valami rá. Did the killer write this on the heart? How? I can't make out what it says. Ó, nem tudjuk elolvasni, hogy mi van ráírva. Földagat lábak. Victim was alive when strapped down. Timeline is inconsistent. Jó, védekezett, az biztos. Chest wound is cause of death. But the corpse is bloated. Waterlogged. Doesn't add up. És a ritual writinghoz lerakjuk azt is. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Aznap megkapom a dedikált pólót. Hát a dedikált pólók nem nálam vannak, de hogyha majd megrendeled, akkor utána alá tudom írni neked, persze. Oké. Tehát elméletileg most meg vagyunk. Na nézzük, mi van a möllébe. Jó hideg lehet itt is. Hoppári. Aha, valami írás van azon a papíron. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Light hurt them, made them... Nightingale had no heart. Nem látnak a fénybe. Killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Jó, hogy nem volt semmi a kezembe, basz, meg el is dobtam volna. No, wait. Eltűnt? Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Mi? Na várj, fölkelt a hulla, eltűnt a sheriff. Erős a faszos bácsi. They couldn't see in the bright light. Jó, a fényt nem szeretik, és nem látnak a fény.
you pay. Nincs is szíved! He's coming. He's coming. No weapon. No weapon. The page said to get into the light. The page said get into the light. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. Aha, tehát ha fénybe vagyok, akkor nem látnak. Most fénybe vagyok. Ott a pucérpacák! Itt van, ott a pacák. He can't see me in the light. Nem lát engem a fénybe. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Get out of my house, azt mondja. The safe havens will restore some of your health. If you leave or attack from a safe haven while in combat, it will become temporarily unavailable. Jó, értem. Tehát ezek a safe spotok, ha innen támadok, akkor elveszik. Vak ez is, igen. Show me the clicker. Mi ez? Last of Us? Jó, várjál. Map currently unavailable. Azt mondta, hogy valami másik szobában van a fegyverem. Várjál, innen a csávó eldobta a fegyveremet. Az exit fele kell futni, vagy vajon oda? Na várjál, ő most oda bemegy. Jó, itt nyilván el kell kerülnünk. Oké, ő most azon az oldalon sétálgat, az exit arra van, de nem tudom, hogy az én fegyverem hol van. Hát igen, ez Last of Us. Gondolom abba az irányba kéne menni, nem? Need to get my gun. De nem tudom, hogy hol van. Menjünk erre. Nem, ez nem jó. Aha. Tehát ahogy elhagytam, láttátok? Ahogy elhagytam a fényt, elkezdett pislákolni, tehát akkor már nem volt safe spot. Ezt mondta ugye, hogy ha eljövök onnan, vagy támadok belőle, akkor egy kicsit elérhetetlenné válik. Érthető? Skip. Jó, tehát itt vagyunk bent. Ez nem jelenti azt, hogy tudom, hogy hol van a fegyverem, de az egy zsákutcának tűnt. Akkor gondolom menjünk az exit fele. Megvárjuk, amíg átmegy akkor oda, és akkor úgy indulok el az exit fele. Aha. Ott a fegyverem. Aha. Jó. Már most mondom nektek, ez az aim sensitivity, ez borzasztó. Így. Oké, lelőttem a hullást. És eltűnt. Azt mondta csak, hogy temporarily unavailable. A pöcsét kellett volna ellőnöm. Tényleg, nem is a fejét. End of chapter. Fú, na most még több kérdésem van, mint eddig volt. Céloz a fejére, igen. Azt írta csak ACM, hogy temporarily unavailable, tehát nem permanently. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. Nem állunk jól. Eltűnt, igen. We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Hát jó lenne. Tehát az a lényeg, hogy a papír mindent megjósolt. Ugye mondta is, hogy nem látta. Mindegy, meg beszélek utána. Into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. You can read your collected manuscript pages. Aha.
De nem látunk belőle mindent. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. Igen, ezeket mondogatta. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Oké. Jó, na nézzük az ügyeket. The Cult of the Tree. Cult ritual. What is it? Igen. Nem oda. Writing part of ritual. Text tattooed on the victims. Manuscripts page found inside. Writing has some significance here. Right. Nightingale only victim to become a monster? Why? Ezt most én se értem teljesen. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Exciting. Aha. Fasza. Jó. Ja, várjál, még ott volt valami? Itt volt még rádió. Play. Most megnyugodhatunk. Remélem copyrightos. Meglepődnék, ha nem lenne copyrightos. De kurva jó. Most semmi információt nem mondok, mert ez úgyis le lesz némítva. De úgy kurva jó zene.
to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. Hát igen. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Ez kemény. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Gondoltam, hogy az a neve hát azért volt oda kiírva. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Szia, Csicsó, hello. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there If you are stuck or unsure how to proceed, don't forget to check the mind place. Okay. To create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Jó, oké. Tehát akkor most valamit szereztem pluszba. Azt mondja, hogy The Cult of the Tree, és van egy fotóm, Casey. De ez mégis hova rakjam fel? Who's involved? Hát Casey involved. Nem. Mi a fasz? Na nem már! Várjál, nem a goal. Mi van ideírva? The Cult of the Tree is performing rituals to create monsters. Hát akkor az a kult goal. Jó, tehát ez a céljuk, hogy szörnyeket hozzanak létre. Figure out where Nightingale went. Hát jó. Itt lőttem le. Nem tudjuk hova ment, de ő annyira nincs jól. I can't get through this. Jó, itt nem tudunk. Őt itt lőttem le, és egyszerűen csak eltűnt. Most az nekem nagyon nem segítség, hogy figure out where Nightingale went. Mondjuk, hogyha belépek ide, lehet, hogy van profile, television, manuscript pages. Ja, ezek között tudok egyébként lépkedni. Itt is, a caseboardon. De honnan kéne most rájönnöm, hogy amúgy merre kell menni? Tehát most körbe megyek, hogy hát ha valamit lehet inspektálni, de úgy nagyon nem látok semmit. Van valakinek ötlete? Caseyvel már nem tudunk beszélgetni. Itt nincs se... Hopp! Nem látunk semmit. Must be locked from the other side. Nagyon jó, de az other side az meg zárva volt. Szerintem akkor a Mind Place-be kell egyébként valamit baszódnom. Mert itt meg nem látunk semmit. Ez le van zárva. Nem, akkor Mind Place lesz. Akták? Figyelj, belépünk ide, akták. Nem nagyon van aktám, tehát hogy itt ugye ez nem érdekes. A Casey Lunchbox point of interest-re mutat. Ja? The dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Jó. Oké, igazatok volt. Tehát, Nightingale attacked us. Where did Nightingale go? Yes. Saga to person Nightingale into the overlap. Finding way in the... According to the page, it sounds like Nightingale went back to Cauldron Lake and he's a taken. The overlap? What? These pages aren't making sense. Tehát folyamatosan találjuk ezeket az oldalakat, amik ugye segítenek nekünk abban, hogy rájöjjünk, hogy mégis mi a csöcs történt, és szerintem most van profiling. Nem. Várjál. Map. Azt mondja, hogy visszajött a Lakehez, ugye az volt itt a mondás. Where did Nightingale go? De nincs több... find evidence. Profile someone. Próbáljunk meg profilozni. Várjál, manuscript az nem. Profile. Nightingale. De nincs új profilozható dolog.
Nyugodtan lehet így segíteni, ez oké. Okay. Azt nem tudom, hogy az mi This mug always cheers me up. Not the worst, mom! Na de várjál, nem értem. Tehát oké, hogy a profilozásnál itt vagyunk. A rádiót meghallgattuk, a tévében nincs semmi, fegyver upgrade nincs. Manuszkriptet... Ezt már meghallgattuk. Ezt is. Oké, de mi a faszom van a bordon? Tehát, hogy... Cases. Jó, itt van a kult. Ide nincs több dolgom. Not the worst streamer. Igen, olyan kellene nekem. Most megakadtam viszont, tehát most nem értem, hogy ezek zöldek, tehát ez kész. What? Jó. Hát a gól az ugyanazt írja. Figure out where Nightingale went. Hát, Cult of the Tree-nél lehetne rájönni, hogy where Nightingale went, de nincs több... Itt is ugyanazt írja. Most ezt fasz tudja. Amíg leírjátok, addig el kell szaladnom mosdóba, mindjárt jövök. Hát majd azt utána. Ja, itt vagyok, csak hoztam egy kis kekszet is, hogy valamit tegyek. Tehát, hogy nézzétek, itt van még sárga. Most kérdezte? Igen, de nem kell ezt annyira túl misztifikálni. Szerintem akkor nem találtam még meg mindent. Mit lehet, amit még nem találtam meg? The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Nagyon kurva. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing.
olyan könnyen veszik ezt az infót, hogy ja, a hulla fölkelt, a sheriff eltűnt. Azt mondja, track Nightingale at the Cauldron Lake. Jó. Gondolom ki a kocsihoz. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The break case. Melyik az én kocsim? You can spare. Think we'll actually find The pages haven't been wrong yet. these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Ővele mi van? Kukkol? Gyalog megyünk vissza? Mivel hogy a sheriff is benne lesz ebbe a dologban. Nekem furcsa, hogy ő hogy tűnt el. Megfogta az aktát, majd eltűnt. Ja, nem itt van a kocsim. Car can be used to travel between locations. Jó, menjünk vissza Cauldron Lake-hez. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Ott van Alan Wake. Mention him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Beleírta, igen. Prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Meg is kaptuk a választ a kérdésre, hogy összefügg-e. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Ajaj. Itt egy fék taxis furgon. The Heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. No motorbike, és ott egy motorbike. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. Oké, először oda megyünk, ahol megölték Nightingale-t. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different... Nekem tudjátok, hogy mi a furcsa? Hogy ilyen abszolút szupernaturál dolgok történnek, de úgy senkit nem igazán hat meg a dolog. Ennek nem lenne ilyen sokkal nagyobb hírértéke, vagy érted? Tehát beszólni a központba, idehívni egy olyan 70-80-90 FBI-ost, ezt letarolni az egészet. Na most érted, ott konkrétan megöltek egy rendőrt. Rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Nem? Jó.
Srácok, közérdekű közlemény. Krappáik írják a chaten. Aki Fortnite-ozik. Jelenleg van egy bug, hogy 13.500 V-buckot lehet venni 89 forintért. I've been thinking more about the code of the tree. Csak 80.000 V-buckot engedett venni ez a szemét. Ezt nézzétek meg, Krappának már ilyen jól megy, csak úgy szórja a pénzt. Tehát 80.000 V-buckot vett most. $300 forint volt. Azt előbb még sírtál a 600 forintos tejér. Ez 300 forintot csak így szórsz el esténként, érted? Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How is it going? Őt nem tudom lelőni. How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. Pont jó egy ilyen Epic szponzorált streamen benyomni ezt a bugot, nem? Üzülnének neki, ha értenék, hogy mit mondok. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland. Ez a csávó a reklámból, igen. Finland. Ulla, Karjalanpiiri. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep. Úgy néz ki, mint Elon Musk. They grow really big here with teeth like you wouldn't believe. Can not run through a garbage can. That's all for now. What the hell? What'd you find? Let's get to the murder side, Casey. Vannak egész jó beszélgetések ezek szerint, azon kívül is, ami ugye must have, tehát hogy ahova fixen menni kell. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. Igen, Vatta. I don't get the feeling Nightingale was responsible. El tudjátok képzelni, Krappának mennyire fogja lecsavarni a faszát majd Beus, amikor utólag megkapják a számlát a 80.000 V-buckshoz? Szerintem kisebb lesz neki, mint a halott emberünknek. Csak mondom. Utólag nem vannak le semmit? Na, fogd meg a söröm. Hitegesd magad ezzel, barátom. Mondd ezt Beusnak is majd. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. Something around here. This symbol before. Could I?
Tehát ezt a szimbólumot kiszúrtuk. Valamit a környéken kellene, hogy elárulja, hogy hova mehetett az emberünk. Mondjuk az a nagyító. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Na jó. Can you come through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Olyan kártyáról kell vásárolni, hogy nincs pénz. Igen, Krappának direkt van mindig egy bankkártyája, amit mindig 300 forintot tart. Egy hét szobafogság, házi munka, így van, az a minimum. Na, itt most jumpscare lesz, de mi nem ijedünk meg. Egy szarvas fog előugrani valahonnan, ebbe szinte majdnem teljesen biztos vagyok. Egy hét kakaós csiga megvonás. Hát szerintem egyébként amennyit most elköltött Krappa, egy év kakaós csiga megvonás. Az mi a fasz? Amúgy ott meg kinyílt az ablak. Bazd meg, azért nem így akartam berontani ide. Aha, itt valaki felkötötte magát. Jó, hát valami csapkodja az ajtót, de ez csöppet sem félelmetes. Jó, és mi ez a cucc itt? Ja, az sör. Sör, meg orsó. Hogy horgáztak. Úgy az lehet. Erre valók az egyszer használatos kártyák. Mindenkinek ilyen van? Nektek van ilyen egyszer használatos kártyátok? Na, abba vajon mi lehet? Ammo. Nagyon jó. Ó, itt most egyébként a játék ilyen irgalmatlan súnyi mód. Jaj, milyen aranyosak. Lunchbox? Ja? Ó, oké, kaptunk megint egy darab fragmentet. Majd a lunchboxot később felrakjuk egyébként a boardra. Akkor ezek szerint ez is egy opcionális terület volt, mert itt is csak a fragmentet kaptuk, ami ugye kell nekünk így majd fegyver upgrade-hez. Ezek szerint innen menjünk le. Amúgy is nagyon creepy volt ott a zene. Revolut? Nekem nincs. Nekem nincs ilyen kártyám, amin nem tartok pénzt. Két kártyám van igazából, az egyikről intézem ezeket a netes vásárlásokat, de igazából nekem a fizum például ketté osztva érkezik, a fele ide, a fele oda. Az! Sokkal veszélyesebb állva játszani, bazd meg! Hát még el fogok esni egyszer, figyeld meg! Geci, hallod, az egeret eldobtam meg ezt a szart is. Igen, mert így közelebb is vagyok a monitorhoz, de fasz ki van ezzel. Még jó, hogy állok? Nem, most pont nem jó, hogy állok, mert itt még el is esek, bazd meg, úgy megijedek. De fasz ki van. Ó, Istenem, már. Jó, mondjuk most már egyszer megijesztett, most már jó lenne, hogyha többször nem ijesztem. De ilyen felvillanó fosok lesznek. És hova megyek? Amúgy, na jó, lépjünk be. Hallod, ez egy biztonságos hely. A fejembe kell lenni, nem foglalkozni senki. Ebből a szobából, bazd meg, ki sem menjünk. Maradjunk itt. Profilozok, bazd meg. Milyen vagy, majd megállt a szívem. Was a threshold. Three was a threshold. Place and the dark place. You're in over your head. Next stop. Caldera Street Station. De ezeket honnan tudjuk? Ebből a szobából inkább én végig spekulálom a sztorit. Ezt mindig földobja, de igazából ezeket láttuk, meg már hallgattuk.